Lászlóci bácsi! A 400-as kovával! Finom pálinkával, ďakujem! Úgy engedjük el őket, hogy egy autós, egy motoros, oké? Egy autós, egy motoros, köszönöm! Hol a Niltil? Niltil! Szisza, van még egy csaj kavával, azzal kéne menni! Hol a Niltil? Látmán Niltil, merre vagy? Niltil, gyere már Sziszával! Jó, Szisza legközelebb, jó? Akkor gyere elő Erikkel!